Történt pedig ezek után, hogy hírül vitték Józsefnek. Apád beteg. Ekkor elvitte hozzá 2 fiát, Manassét és Efraimot. Jákobnak jelentették. Nézd, József, a fiad jön hozzám. Izrael összeszedte erejét, és felült az ágyon. Jákob ezt mondta Józsefnek. A mindenható Isten megjelent nekem Lúzban, Kánaán földjén, megáldott nekem, és azt mondta nekem. Megszaporítalak és megsokasítalak, népek sokaságává teszlek, és a te utódaidnak adom örökre ezt a földet birtokul. Legyen hát enyém a 2 fiad, akik Egyiptom földjén születtek, mielőtt eljöttem hozzád Egyiptomban. Efraim és Manassé legyen épp úgy az enyém, mint Rúben és Simeon. Azok a gyermekeid viszont, akiket utánuk nemzettél, legyenek a tieid, és viseljék bátyjaik nevét örökségükben. Mert amikor Paddánból eljöttem, fájdalmamra meghalt Ráhel út közben, Kánaán földjén, amikor már csak rövid út választott el Efrátától. Ott temettem el az Efrátába, azaz Betlehembe vezető úton. Amikor Izrael meglátta József fiait, megkérdezte, kik ezek? József azt felejtette apjának, az én fiaim, akiket itt adott nekem az Isten. Jákob így szólt, hozd ide őket hozzám, hadd áldjam meg őket. Izrael szeme az öregség miatt meggyengült, nem látott már jól. Közel vitte azért őket Jákobhoz, ő pedig megcsókolta és megölelte őket. Izrael ezt mondta Józsefnek. Nem gondoltam, hogy még meglátom arcodat, és most Isten még azt is megengedte, hogy megláthassam a gyermekeidet. Akkor József elhúzta őket apja térdétől, és arccal a földre borult. Azután megfogta József mindkettőjüket, és odavitte jobb kezével Efraimot Izrael baljára, bal kezével pedig Manassét Izrael jobbjára. Izrael kinyújtotta a jobb kezét, és Efraim fejére tette, pedig ő volt a kisebbik. A bal kezét meg keresztbe rá Manassé fejére tette, pedig Manassé volt az elsőszülött. Azután így áldotta meg Józsefet. Az Isten, akinek színe előtt jártak az őseim, Ábrahám és Izsák, az Isten, aki pásztorom, mióta csak vagyok, mind a mai napig, az angyal, aki megváltom minden bajban, áldja meg a fiúkat. Rólam nevezzék el őket, meg őseimnek, Ábrahámnak és Izsáknak a nevéről. Legyen számtalan utóduk ezen a földön. Amikor József látta, hogy apja Efraim fejére tette a jobb kezét, rosszallotta ezt. Megfogta apja kezét, hogy áttegye Efraim fejéről Manassé fejére. József ezt mondta apjának. Nem úgy, apám, mert ez az elsőszülött. Az ő fejére tedd a jobb kezedet. Apja azonban elutasította, és azt mondta. Tudom, fiam, tudom. Ő is néppé lesz, ő is nagy lesz, de kisebbik testvére nagyobb lesz nála. És utódaiból sok-sok nép támad majd. És így áldotta meg őket azon a napon. A ti nevetekkel mondanak majd áldást Izraelben. Tegyen Isten olyanná, mint Efraimot és Manassét. Így helyezte Jákob Efraimot Manassé elé. Azután ezt mondta Izrael Józsefnek. Én már meghalok. De Isten veletek lesz, és visszavisz benneteket atyaitok földjére. Neked azonban egy hegyháttal többet adok, mint testvéreidnek, amit karddal és íjjal vettem el az emóriaktól.